Na, hellóka srácok és lányok, én Flip vagyok, és ebben a videóban most egy új sorozatot szeretnék elkezdeni, ami a Minecraft túlélés címet kapja. Szóval be is írom, Minecraft túlélés, és itt ez a sorozat én eléggé húzni szeretném, meg ilyen redstone-ozni szeretnék, szóval igen. Ez azt kapja, hogy Flip. Hát mi legyen? Flip világ. Itt talán ez, és akkor le is generálja. És már felvettem egy videót, amiben az volt a baj, hogy az OBS volt a baj, mert szarakodott nagyon durván. És ja, ti most látjátok. Azért nem rakok most facecam-et, mert akkor igazából a harmadik részre meg fogom oldani, hogy szép legyen a minőség a facecam-emnek. Ilyet még srácok életemben nem láttam. Tisztában vagyok vele, hogy ez mi, de ilyet még nem láttam. Na gyorsan kitakarodok. Itt mi van? Egy láda. Ezek ki? Ok. Ez mi volt? Itt lesznek csapdák, nem áll? Na, külön jó lesz, hogy csapdák lesznek. Hát itt nincs semmi. Chest még egy nincs, erre jöttem. Igen, itt a chest van. És erre... Várjatok. Fényesen van és alig látok. Ó, nyíl. De valami kinyílt. Megnyílt. Hát ez nem jó. Bocsi srácok, hogy ezt most felfedezem, de ilyet még tényleg életemben nem lát. Felsódört, ezt nem kapom meg. Na, én a nagy Minecraftos. Életemben talán 6. túlélőn. Várjunk, tényleg, kiszedem a redstone-t. Mert az is jó jöhet. És amúgy nem tudom, hogy ezt elmondtam már, de fogok ilyen redstone szerkezeteket gyártani. Ezt most komolyan mondom, nem tudom mi. Na, max 60-ra tettem az FPS, kell láda is. Adagoló szerintem az nem kell. Zombi hús, hello. Jó, hát akkor én itt nem szerencsétlenkedek. Írjátok le kommentbe, ha tudjátok ez mi. Na, remélem nem hallatszódnak a háttérzajok, épp ezért megpróbálok hangosabban beszélni. És amúgy azt el szeretném mondani, hogy most lett egy mikrofonom, előző videóban még nem volt. Eddig volt egy Arcade Part is, Legendary MC. Abban nem volt még mikrofonom, és most van.
Trust 310 fejhallgató. Szerintem nagyon jó. Igazából. Az igen. Na akkor... Na most így elkalandoztam. Ó, mit csinálok? Vágni kéne fát. Srácok, most ettől a izétől, ettől a... hogy hívják ezt? Dzsungel templom talán? Attól most... Ja. De hát ezt muszáj volt megnéznem, ha még nem láttam. Első részben dzsungel templom, ilyen se volt még szerintem senkinél. Vagy hát én még nem láttam. Angol videósoknál biztos. És amúgy srácok, ha ti is akartok egy sivatagi templom mod legenerálásnál, akkor írjátok be Flea világoz csá. És akkor már ott is lesz. És fontos, hogy 1.8-ba. De nagyon jó. Nem találtam túl sok mindent szóval. De találtam emeraldot, már van aranyam. Na, külön jó, hogy éhezek. Tényleg bárány ölés. Várjál, itt még rendes PvP van. Elnézést, ha halljátok a klikkem, túl messzire megyek akkor. Vagy hát halkabban megpróbálok, csak én hozzászoktam a Butterflyhoz. Inkább lassabban. És akkor ti se süketültek meg. És amúgy ezt az összes bárány megölöm. Jaj. Butterfly, ups. Na itt most van körülbelül 7. Bocsánat, több. Gyere. Jó lenne már egy kard. Mindjárt craftolok. Sőt most. Craftol, amúgy francia ágyat akarok. Szóval... Ja. Az a fontos, hogy legyen... inkább... Nem, semmi. De ágyat ezt lekraftolom. Meg mindjárt szedek követ. Na srácok, ez így gyors túlélő lesz, a éhezek. Jaj, nem craftoltam csákány, de hülye vagyok. Istenem, most mondjátok, hogy nem vagyok hülye. Itt a sok kő. Ezt nem craftolok. Gratulálok magamnak. Jaj, 8. Jó, szerzek még egy kis időt. Így legalább nem sebződök. Komoly, hogy első részben már megdöglök. És próbálok lassan menni. Mert inkább az, hogy nem shiftelek, akkor nem megy le annyira. Szerintem. Bármint én nagy Minecraftos. Ó, most így jó sok van, craftolnom kell kő. Kardot. Addig bányászok egy kis követ. Szint majd a kőcsákányommal fogok. Bocsánat, hogy így nem beszélek, csak most kőt szedek, és ja. De most már van húsunk is. Húsink is. Szóval ja, most akkor lekraftolok egy kőcsákányt. Ebből jó lenne 2, de mindjárt.
Csak még szedek jó sok követ, mert az rengeteg kell most még az elején. Mert még nem hiszem, hogy gyémánt csákányokat fogok craftolni. De az a jó, hogyha találok falut, akkor lesz már alapból emeraldom. Szóval ja, lehet, hogy mindjárt feljön tesóm, szóval azt lehalkítom. Na ki is ment a szobából, de ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Én Flip voltam. Sziasztok!